Nagyon jó volt ez a családi kirándulás az akvaparkban, gyakrabban kellene ilyen. Azt kell, hogy mondjam, örülök, hogy végre kimertem próbálni azt a csúszdát, felfoghatatlanul jó volt. Igen, nagyon jó volt, és ahogy kiabáltál közben, a legszívesebben visszamennék az akvaparkba. Hanna, ilyen gyorsan nem megyünk vissza, de biztosan lesz még rá alkalom. Szia, Stefán bácsi, én vagyok, Julián. Julián, kit hívsz? Stefán bácsit? Igen, anya. Stefán bácsit, ne legyél ilyen udvariatlan, csak megkérdezem tőle, hogy ő tudna nálunk egy ilyen csúsztát készíteni. Julián, add ide a telefont, nem hívhatod fel Stefán bácsit csak úgy, hallgass most rám. Stefán, Klaudia vagyok, akármit is mondott Julián, nem értünk vele egyet, és nem csinál senki semmit. Szerintem pedig jó ötlet, azaz Julián, egy csúsz, de itt azért mégiscsak túlzás lenne. Julián, általában nem értek veled egyet, de most igen. Nagyon jó lenne, ha lenne itthon egy olyan csúszdánk. Igen, én is így gondoltam, nem is értem anyát, hogy miért viselkedik így. Letettem a telefont, nem Julián, ez nem lenne jó ötlet, Stefán bácsit pedig nem hívhatott fel, törlöm a számát. De mégis hol lenne az a csúszda? Voltak már hasonló dolgok nálunk, de nem, ez most nem fog menni. Hé, megbeszélés, Hanna, Emma, szükségünk van egy csúszdára, és ha Stefán bácsi nem tudja megoldani, akkor nekünk kell valahogy csúszdát építenünk. Nem szeretek csúszdálni, de nem rossz ez a terv. Nekem van egy ötletem. Várjatok csak, remélem anyáik nem látnak meg engem, csak halkan. Itt van ez a fólia a garázsból. Ezt akkor szokták letenni, ha festenek, vagy ilyesmi. Óvatosan felmegyek a lépcsőn, nehogy észrevegyenek engem. Hanna, te vagy az? Téged láttalak az imént? Igen, anya, én voltam, minden rendben, nyugodtan tévézzetek. Julián, Emma, gyertek, nézzétek, hogy mit szereztem. Mit akarsz ezzel a fóliával, festesz? Mi csúszdázni akarunk? Jaj, te, nézd már meg! Ez egy egész tekercs fólia, le tudjuk teríteni, valahova kitesszük, és már le is tudunk rajta csúszni. Micsoda? Várj csak, értem már. Akár még a lépcsőn is lecsúszhatunk, ez az! Csak az a baj, hogy anyáik egyből észrevennék, hogy akarjátok csinálni? Igazad van, minden fog menni, ez egy fucsba ment terv. Mi? Nem, megvalósítjuk a tervet, van egy ötletem, segítek nektek. Anya, apa, beszélnünk kell, megígértétek, hogy elmegyünk a játszótérre, erre még mindig itt ültök. Gyerünk, menjünk a játszótérre. Megígértük volna, hogy kimegyünk a játszótérre, én nem emlékszek ilyenre. Én sem emlékszem, habár én nem is szoktam mindenre emlékezni, de nem rémlik ilyen. De úgyis nem, pont te ígérted meg. Azt mondtad, persze, Emmácska, megyünk. Rendben, akkor ez kiderült. Martin, tartsd be az ígéretedet, habár nincs kedvem, de nem szeketjük meg. Rendben, teljesen elfelejtettem, akkor menjünk a játszótérre. Julián és Hanna nem szeretnének ma jönni? Julián, Hanna, megyünk a játszótérre. Mivel apa megígérte, jöttök ti is? Nem, anya, ma nem megyünk. Hanna és én ma egész jól kijöttünk egymással, mint az igazi testvérek, és ezt ki szeretnénk használni. Ha ilyen jól kijöttök, akkor örülök. Akkor maradjatok itthon együtt játszani. Ez az, már el is mentek, kezdhetjük. Julián, készen állsz a projektünkre? Igen, már hozzá is kezdek. Én addig elviszem innen a székeket és az asztalt. A csúszda végének a medencében kell lennie. Mindig elcsúszik a fólia, ráteszem ezt a virágcserepet. Most már csak a lépcsőre kell kigurigatnom. Milyen cool, ez lesz a legklasszabb csúszda. Készen állok a csúszda tesztelésére, szívesen teszem, még ha kockázatos is a dolog. Rendben, Julián, akkor én megvárlak téged itt lent. Indulok? Oké, csak egy lépcsőfokot mentem, gyerünk még egyszer. Már megint csak egy lépcsőfok. Szerintem, Hanna, ez nem működik. De kár, azt hittem jó lesz, akkor ez így nem jó. Dehogy is nem, van egy ötletem. Saját ötlet Fogel Juliáné. Tehetnénk rá sampont vagy tusfürdőt, így jobban fog csúszni. Julián, az az én egyszarvú samponom? Hanna, hidd el, hogy sikerülni fog. Legutóbb emiatt csúsztam ki a fürdőkádból. Itt is biztos működik. Ennyi habhoz jobb, ha fürdőruhát veszünk fel. Mehet a testcsúszás? Nagyon csúszósnak tűnik, én kezdek. Ó, igen, igen! Mindjárt ott vagyok a medencében.
Ez szép volt, de van egy jobb ötletem. Egy szarvú sampon nem lesz elég, teszek rá egy kevés Bilu tusoló habot is. Hanna, a sampon jól működött, próbáld ki! Wow! Ez nagyon jó volt! Zseniálisak vagyunk, Julián, szinte olyan jók vagyunk, mint Stefán bácsi. Megépítettünk egy csúszdát. Gyerekek, már itt is vagyunk, a játszótér még zárva van, csak mi ezt nem tudtuk. Majd máskor megyünk. Ez nem lehet igaz, gyerekek! Nem én voltam. Én itt sem voltam, és semmiről sem tudtam. Egy csúszda a lépcsőn, minden tiszta hab, eltöritek a lábatokat, ez nagyon veszélyes. Gyerekek, én szeretem jól érezni magamat, de ez tényleg veszélyes, igaza van anyátoknak. De ez a mi csúszdánk, ezt Hanna és Julián készítette, ez a mi saját ötletünk, a saját csúszdánk. Nem kell ez, Stefán bácsi.